Mit csinálnak ott? Most komolyan kérdezem. Tehát őrület. Itt nem erről van szó, megint csak rá van fogva valamire. Tehát itt van egy ős frusztráltság. Én nem is tudom micsoda, jogosan egyébként, ezt megértem, hogy van valami, hopp, emiatt nem csinálom, kész, nem működik. Ilyesmi van a dolog mögött. Egész extrém a dolog. Tehát amikor a klímára van fogva, a globális felmelegedésre minden. Hol a svájci kés? Na minden, megkeresem. Ja, figyeljetek, ez a civilizáció kialakulása előtt, 8500 évvel ezelőtt a legutolsó nagyobb kilengés, a fiatalabb Drias esemény, akkor volt, amikor ősemberek fölrajzolták a kartfogú tigriseket, meg a mamutokat a barlangba. Egész pontosan így, pár évtized alatt így liftezett pár 10 fokot a hőmérséklet. Miért? Csak úgy magától. Nyilván nem az ember miatt. És kihalt minden nagy, 44 kilónál nagyobb állat. Kartfogú tigris, barlangi medve, mamut. Ők. Amit az ősemberek több tízezred évig azokat vadászták. Mindegy. Egyik pillanatra másikra is. Az érdekes egyébként, hogy ez a kék korszakban is éltek ezek az állatok, hogy mi történt. Tehát jó, hát a liftedett rendesen ott a hőmérséklet. Özönvíz legenda. Ugyanez kötődik az a fiatal Drias eseményhez, hogy megint liftezett, legyengült a golfáramlat, lecsökkent a hőmérséklet, stb. Majd utána felemelkedett, és ez a Fekete-tenger, ez egy jégkorszaki tavacska volt, ugye elolvadt a jég, egy jégkorszaki tó volt, de a Földközi-tenger is kicsit megemelkedett a vízszintje, és áttörte Boszporusnál, és hónapokon keresztül megtöltötte ezt a dolgot. Ez már az emberi civilizációnak a kora, tehát ez ilyen majdnem egy közös emberi emlék. Ez özönvíz legendája mindenkinek van. Tehát ez valamilyen ős tudat, vagy közös tudat. Nyilván nem az ember okozta. Tehát azért. Nagyon érdekes, hogy ez a grönlandi hőmérsékleteket jobban kilengenek, mint nálunk. Tehát ez nem mérvadó, viszont a csúcsok ugyanez volt, mondjuk akár Magyarországon is. Itt vagyunk jelen, 0, és ott mínusz 8500 év. Özönvíz legenda 6300, ott fölemelkedett hirtelen, mezőgazdasági település, ott a civilizáció kialakulása, és minden egyes civilizációs csúcs melegebb éghajlathoz kötődik. Tehát most sírunk, hogy jajaj, 1800, úgy hangzik a dolog, hogy 1880 óta, vagy ipari forradalom óta, mérések óta soha nem volt ilyen magas a hőmérséklet. Jó, akkor a kis jégkorszak volt, úgy hívják. Úgyhogy mihez képest? És akkor mi van? Van valami? Nagyon érdekes például a Egyiptom megalakulása. Szintén ez Szahara zöld volt. És jött egy szárazabb időszak, és a törzsek elvándoroltak a Nílus mellé, és időszámításig alatt 3000-re egy hip-hop, elkezdtek piramisokat építeni, de csak egyik pillanatra másikra. A klímához nagyon-nagyon köthető. Vagy Mykéné és Hettita birodalom mínusz 1200, igen, évvel. Hát ez meg a Odysseus és társai Iliász kora. Róma aranykora 0, meg az első pár száz év, az római klíma optimumnak nevezi az IPCC is. Tehát azt így hívják. Na, körülbelül annyi volt az átlaghőmérséklet, mint a 20. században. Nem tudom, miről van szó. Névvándorlásra kora elég rosszul álltak a dolgok, ez a kis jégkorszak. Kis jégkorszakot azért civilizáció azért nem bukott meg, mert elindult az ipari forradalom, egy olyan energia forrás talált az európai ember a szénben, amivel nem az, hogy elvileg, hogyha nem lett volna ilyen energiaforrása, akkor lehet, hogy őt lehanyagott volna, hanem inkább előre kellett menekülnie, inkább ezt mondom. A szén, ipari forradalom az már itt az ember megoldotta magának. Tehát volt egy rossz helyzet, mondjuk egy francia forradalom mondjuk, az éjségláz. Franciaország, gondoljatok bele, hát minden föld van meg. Éjséglázadás ott. Hát az nem mi kell? Az, hogy száraz több évtized volt. Az kell. Hát minden
ledobsz egy magot, aztán kiterem kajot, biztos, hogy van. Felmentek a parasztok Párizsba, amúgy is szar volt a helyzet, nyilván egy gyutacs volt, egy szikla volt az egészben. Az volt az utolsó ilyen dolog, amikor még éhezésről lehetett beszélni. Onnantól fogva az ipari forradalmat lehet szídni, ami a széndioxidot okozza, onnantól fogva az ember kezébe vett egy olyan energiaforrást, hogy most már rögünk a szénen, de amikor nem volt még szén, fát vagdostuk ki, meg ilyesmi. A szén az egy nagyon... Ipari forradalom az megoldotta Európában az éhezés problémáját. Onnantól fogva éhezés az már társadalmi szerkezeti probléma, elosztási probléma. Nem olyan dolog, hogy nincs. Van, csak osztuk el rendesen. Korábban, egészen a francia forradalomig volt éhezés. Nem termett meg, nem érett be, nem lehetett mit tenni, az elemeknek volt mindenki kitéve. Onnantól fogva az már társadalmi kérdés volt, hogy osztjuk el. Ja, hogy éheznek? Hát akkor hatalmon lévőket kell számon kérni, ugyanis van. Lehet. Ott egy nagy határvonal volt. Ja, hát a vikingek és a magyar honfoglalás, ez egy kéz a kézben. Franco volt, igen. Ez maga az alaptétel, amiről a klímaváltozás szól. IPCC tűpontosan ezt mondja. Tehát itt nincs mellébeszélés. 50-es évek óta, de ők így fogalmaznak. Legalább 95%-os bizonyossággal, most egy médium mikor veszi ezt át? Soha. Mikor ír le egy újság? 95%-os bizonyossággal az emberi tevékenység áll a hátterébe. És figyeljetek erre a részre. Több, mint a felének. Azaz, van mondjuk egy 40%, aminek nem az ember az oka. Hoppá, ez nekem mindig szöget ütött a fejembe, és nem tudják megmagyarázni, hogy mi. Tehát amit állít az IPCC, amiről beszélünk, amiről Grétáig beszélnek, 50-es évek óta a tudományos világ ezt állítja, 90%-os bizonyossága a mért melegedés, ami 1 fok globális átlaghőmérséklet, több mint a felének 95%-os bizonyossággal az ember áll mögötte. Elégeti az olajat meg a szenet. És mi van a többivel? Ugye? Nem tudják. Ja, ez a klímaváltozás pillangó effektus, mindenki hallott erről. Szintén a klímaváltozás alapján a Lorenz nevű bácsi, akkor még fiatal volt Amerikában, ő alakította ki. Ha már 2100-ra teszünk óriási nagy dolgokat, előjelzéseket, hogy mi lesz itt aztán vízben állnak majd a városok, meg a Midway-szigetek eltűnnek, meg a New York felkarcolói, Manhattan ott vízben. Káosz elmélet. Ez pont azt csinálta Lorenz bácsi, ez a könyvben is benne van, 50-es, 60-as évek elején futtatott egy programot, és akkor ilyen szobányi gépek voltak, és azért, hogy még egyszer ne kelljen egy fél napot várni, hogy lefutassa, egy korábbi eredményt visszarakott, mondom, ez már megvolt, akkor beprogramozta még egyszer, hogy ne kelljen még egyszer. És képzeljétek el, akárszor berakta, mindig más eredmény jött ki. Ez hogy létezik? Egy meteorológus ember volt, MIT-n. És rájött egy nagyon fura világra, ami ma alapvetően meghatároz mindent, és az éghajlattudomány mindenképpen a káosz világára. Káosz világa alaptermészete nem lehet előre jelezni. Így. Pont. Nem lehet. Ez az alapvető természete. Nem lehet. Lorenz, ugye ő mondta, hogy milyen káosznak nevezte. Káosz szót ő nem szerette egyébként, ezt egy újságíró adta ennek a világnak, amikor írt erről. A lényeg az, hogy rájött erre. Ahogyan tőzsdeindexeket sem tudjuk, egy hétre előre sem. Lehet ám aztán, mint a 50-es években így a Rákosék, hogy extrapolálni hogy most így megy, és akkor úgy fog menni. Tuti, hogy nem úgy fog menni. Nem tudjuk. Tuti. Az biztos, hogy nem úgy fog menni. Na. Tehát amikor 2100-ra itt az IPCC is, meg mindenki, amiről beszélgetünk, és amiről mondjuk Greta Thunbergék is, meg mindenki beszél, hogy jó, hogy mi lesz itt, az egy fikció. Az egy olyan dolog, hogyha minden úgy megy, mint eddig, akkor az lesz
2050 év múlva. Szinte biztos, hogy nem úgy fog menni. Most nem az, hogy nem, azért, mert nem tudjuk, hogy mi van. A dolgok természete ilyen. Nem tudjuk. Se a tőzsdeindexet, vagy káosz. Kétszer ugyanúgy egy falevél nem fog lehullani, bármit teszünk. A tejszín a kávéban ugyanúgy soha nem fog elkeveredni. Káosz. Úgy hívják. Az éghajlati rendszer, ami beláthatatlanul összetett, soha nem úgy fog működni. Most. És nagyon fontos, hogy ezek a modellek, amiről mi beszélünk, ezt még a Thatcher asszonyi instrukciók alapján egy dolgot vizsgálnak. Ezek a modellek arról szólnak, hogy nézzük meg, hogy az emberi eredetű széndioxid hogyan hat a globális éghajlati rendszerre. Tehát maga az előfelvetés már olyan, hogy már eleve prejudikál valamit, az emberi széndioxid hogyan hat a globális... Nem az, hogy változik az éghajlat, hanem azt nézzük meg, hogyha ilyen széndioxidot bocsát ki az ember, forgatókönyv, optimista, pessimista forgatókönyv. Tehát már eleve ezt nézik. Tehát a válasz is arról szól, hogy már eleve mit fog. Ezek a számítógépes modelleken jobbat nem tudunk, tényleg nagyon fejlettek, tényleg ott van pénzparipa fegyver, a világ nagyobb számítógépei. Ez van most, 2019-ben ezt tudjuk, nincs ezzel gond. Csak hogy a helyén kell kezelni, én meg azt mondom. Nem ezzel kell foglalkozni. És végül ez egyébként Lorenznak a káosz az nem azt jelenti, hogy fatalista minden történhet. Térben be van határolva, ez egy attraktor, pillangó alakú attraktor. Egyik előadásán mondta, hogy a Texasban egy pillangó megreddesi a szárnyát, Dél-Amerikában, az Texasban okozhat vihart. Elvileg igen. Tehát annyira a káosz világa, és a természet világa ilyen. Elvileg igen. És hát itt most klímát szerelnek az emberek, ez a klímabarkácsolás, ez a IPCC-nek van egy ilyen mitigation nevű jelentése. Hát nem elég, hogy globális felmelegedést tudunk okozni, ők még úgy ki is akarnák vonni a széndioxidot a légkörből, ami jogos, mert valamit kell vele csinálni, de egészen science fiction az egész. Tehát itt fel sem merem sorolni, mert szerintem egy vígjáték az egész. És a legnagyobb terelés a politikusoknak, klímaváltozás, Áder János, kedvencem.